Nézzük akkor a kis tűzoltó csipet csapatunkat. Attila, Berci, Pisti, és jó magam. Itt pedig a versenypálya. Ott hátul ég a ház. És nem sokára kiderül, ki lesz a leggyorsabb. Figyelj! Na. Minden hinten végén. Mondjuk nem vagyunk nagyon felrek, azt hozzá kell. Hej, prøv det alle sammen. Indulhatunk? Har du første gang? Igen. First time? Første mal? Ja. Nej? Super. Og 3, 2, 1. Go, go, go! Gyerünk, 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 beszállás! És már pumpál, pumpál, pumpál! Pumpál, pumpál! Mi van? Pumpál, pumpál! Nyisd ki az ajtót, azt tudja. Gyerünk, gyerünk, tolja, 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 már mindjárt ott vagyunk. Ez az, vált a víz! Futás a vízhez! Pumpál, pumpál a sor! Jó, még sehol senki, még jók vagyunk. Még mindenhol ég a tűz. Nem igaz, hogy nem lehet gyorsabban, fiúk? Oké, mehet, beszáll! Jó, van szélegyenesbe vagyunk. Azért, mert nem tudtunk elindulni az elején. Ezt hívják autóhoznak?